Köszöntöm Önöket! Ez év júniusától várható Ukrajna vízummentessége, nyilatkozta a szerkesztőségünknek az ungvári főkonzul. Azt viszont kevesen tudják, hogy csak azok élhetnek majd ezzel a lehetőséggel, akiknek új biometrikus útlevelük van. Egyébként növekszik a vízumot igénylők száma az ungvári főkonzulátuson, míg 2015-ben mintegy 50 ezer, addig tavaly már 52 ezer ilyen okmányt adtak ki. Átlagos délelőtt az ungvári főkonzulátus ügyfélterében, itt mindenki vízumot igényel. Az okmányhoz új lenyomatot vesznek és elektronikus fotót is készítenek. Itt a tavalyi évben nőtte a vízumkérelmezők száma. 2015-től foglaltam egy állomáshelyemet. 2015-ben megközelítőleg 50 ezer vízumot adtunk éves szinten. 2016-ban ezt a számot sikerült már októberben teljesítenünk, úgyhogy gyakorlatilag pontos részekkel 52 ezer fölötti vízumszámot adtunk ki 2016-ban. Mi lehet az oka a növekedésnek? Én azt gondolom egyébként, hogy ukrán állampolgároknak megnőtt az utazási kedve, volt olyan lehetőségük, adott esetben ez többfajta összetevőből tevődik össze. Én azt gondolom, hogy elindult egyfajta olyan mozgástér, kinyitak lehetőségek, és ezt kihasználták az ukrán állampolgárok. Az Európai Parlament Állampolgári, Jogi, Bel- és Igazságügyi Bizottsága március elején döntő többséggel szavazta meg az ukrán állampolgárok vízummentes beutazásáról szóló jelentést. A vízummentes beutazás hatályba lépése júniusra várható. Ukrajna gyakorlatilag ugye teljesített minden olyan feltételt, amivel a vízummentességet meg tudjuk adni a részükre. Ugye azt el kell mondanom, hogy Magyarország részéről töretlen módon támogattuk Ukrajna vízummentességi törekvéseit, hisz szomszédos országként mindenképpen támogattuk Ukrajnát, hogy akkor nem lehet elmenni amellett a helyzet mellett, ami most Ukrajnában kezd kialakulni, és ezt egyértelművé tettük ukrán barátaink számára is egyébként, hogy nem tudjuk azt elfogadni egyébként, hogy bármilyen módon sérüljenek a kisebbség jogai Ukrajnában, ami ugye ellentétes minden európai joggal is. Én azt gondolom, hogy most ugye van már egy olyan publikus dátum, hogy június 11-e, ezt követően várhatóan Ukrajna vízummentességet fog kapni. Ennek természetesen vannak egyéb technikai paraméterei, amit be kell vezetni, és ezt követően válik ez lehetővé. De azt gondolom, hogy ez a dátum most már mindenképpen egy olyan dátum, ami hát kézzel fogható közelségben van. A vízummentességhez viszont különleges, vagy legalábbis új útlevélre van szükség. Így van, tehát ugye egy dolgot nem szabad elfelejteni, ez a vízummentesség kifejezetten csak azok számára érvényes, akik biometrikus útlevéllel rendelkeznek, új útlevéllel, ami ugye megfelel az EU szabványoknak, és ugye az a baj, hogy ezt nagyon sokan összekeverik, tehát a vízummentességet követően, tehát most a dátumot elkerülve, mert nem tudom még a technikai részt bevezetését, én azt gondolom, hogy azok, akik biometrikus útlevéllel rendelkeznek, természetesen vízum nélkül léphetnek be a Schengen térségbe. De ugyanakkor ez nem azt jelenti egyébként, hogy a határon azokat a támogató dokumentumokat, legyen az biztosítás, szállásfoglalás, megélhetés, stb. Ezt a beléptető szervek nem fogják kérni, és azt ugye tudomásul kell venni, hogy a Schengen kódexben is úgy van, hogy a vízum egy ígérvény. Arra vonatkozóan vannak adataik, hogy az ukrán állampolgárok hány százalékának van ilyen biometrikus útlevele? Igen, itt a Schengen tagállamok folyamatosan egyeztetünk, tehát ez teljes mértékig így működik minden országban. A jelenlegi információk alapján megközelítőleg olyan 40% az aránya, biometrikus útlevélek aránya egyébként, tehát emelkedik. Ön szerint milyen hatása lenne a vízummentességnek, vagy lesz Ukrajnára, vagy Magyarországra nézve? Hát ez egy jó kérdés. Tehát én azt gondolom egyébként, hogy ez nagyon fontos. Tehát mindenképpen Ukrajnának vízummentesnek kell lenni, ez ugye nem lehet kérdés. Ugyanakkor azt nem szabad elfelejteni, hogy elindultak különböző határmenti infrastruktúrális beruházások, amik lehetővé teszik egyáltalán az átlépést. A jelenlegi határátkelők fizikai korlátot jelentenek az átlépés során. Én azt gondolom, hogy ezeket mindenképpen a fejlesztések elindultak. Ezeknek a kifutási ideje gyakorlatilag azért 2018-2020 környékén lesz. Lesz ebben új autópályametszéspont, lesz új határátkelő, fejlesztések gyakorlatilag. Most folyik ugye a Beregsúrány-Asztély átkelő fejlesztése, ezt követően lesz egy új Tiszahíd építés, de azt gondolom, hogy mindenképpen a vízummentesség jelentős forgalom növekedést fog eredményezni mindenképpen, amit a jelenlegi átkelők nem tudnak egyszerűen fizikailag lekezelni.
Tehát elengedhetetlenül fontos az infrastruktúra fejlesztése, amihez ugye forrásokra is szükség van. Ez mindenképpen így van. Én azt gondolom, hogy fejleszteni kell, de ugye Magyarország részéről egy 50 millió eurós kötött segélyhitel keretet nyújtottunk Ukrajnának. Ez a 2016. november végi miniszterelnöki találkozón került bejelentésre. Ott a két miniszterelnök aláírt egy szándéknyilatkozatot, hogy milyen módon és milyen történik a határmenti infrastruktúra fejlesztése. Ebben nagyon sok olyan pont szerepel, ami mindenképpen segíteni gyakorlatilag a átkelők bővítését, legyen az például a nyitvatartási idők meghosszabbítása, vagy a Nagyhódos Nagypaládinak végre a kinyitása, ami magyar oldalról kész vagyunk, egyébként gyakorlatilag ukrán részről egy 12 kilométer hiányzik még a megnyitáshoz. Tehát ezek elengedhetetlen feltételei annak, hogy a vízumenteseket követően valóban ne egy káosz alakuljon ki a határon, hanem mindenki normális időben át tudja lépni a határt. A már több mint 1000 diák tanul a II. Rákóczi Ferenc Kárpátaljai Magyar Főiskolán Beregszászon. A Kárpátalján élő magyaroknak óriási jelentőséggel bír, hogy anyanyelvükön tanulhatnak. Ebben az évben új szakok is indulnak az intézményben, ilyen például a gazdálkodási informatikus és az ápolószak. Ukrajnában a Kárpátaljai Magyar Tanárképző Főiskola létrejöttéig nem létezett önálló magyar felsőoktatási intézmény. Kárpátaljai magyar értelmiségiek egy csoportja az 1990-es évek politikai változásait kihasználva úgy gondolta, hogy szükség van egy ilyen intézményre, amely a 100-nál több helyi magyar tannyelvű iskola számára képez pedagógusokat és más szakembereket, bővítve ezzel a továbbtanulási lehetőségeket, illetve hozzájárulva a helyi magyarság szülőföldjén maradásához. A főiskola Beregszász legimpozánsabb épületében a régi törvényházban működik. Felújítása 11 évig tartott az anyaország segítségével. A tantermeket a felújításukat anyagilag támogató magyarországi megyékről, önkormányzatokról nevezték el. Hál' Istennek rendben vagyunk, köszönhető a magyar kormánynak, hiszen partnerségi szerződést írtunk alá 2013-ban, ami azt jelenti, hogy mi az elmúlt 20 év alatt, mióta a főiskola működik, mint ukrán állami intézmény, és van rá engedélye, az ukrán államtól egy fityink támogatást nem kapott, azt jelenti, hogy pályázati úton tandíjakból tartottuk fenn magunkat. Azzal, hogy stratégiai partnerségi szerződést kötöttünk, a magyar állam fölvállalta a teljes fenntartásunkat és az infrastruktúra fejlődését, hogy elmondhat hogy az elmúlt 5 évben annyit fejlődtünk, mint azelőtt 20 évben, így teljesen rendbe hoztuk, és a képzési kínálatunkat is bővítettük. Így a tanári szakon minden tanulható, emellett indítottunk ukrajnai rendszerben turisztikát, valamint könyvitel és auditálás szakot is. És képesítéseink szempontjából, vagyis a kapcsolati rendszerünk szempontjából nagyon széles kihelyezett tagozatok működnek az intézményben, úgy, hogy a Kárpátalján szükséges majd minden szakma lefedhető legyen nagyjából. Ebben az évben új szakok is indulnak. Például a Nyíregyházi Egyetemmel ugye gazdálkodás menedzsment szak, ez egy 20-25 éves projekt. Ezzel párhuzamosan a Debreceni Egyetemmel gazdálkodási informatikus, informatikus mérnek, ápolónő és szociálpedagógiai szakot indítunk az évtől kezdve, valamint a Károly Gáspár Egyetemmel, a Nyíregyházi Görögkatolikus Szemináriummal lelkipásztor segítő katekéta szak indult már tavaly is a Görögkatolikus Egyházzal. Az éven úgy néz ki, hogy a helyszínen, és a Szent István Egyetemmel működik agrármérnöki, élelmiszermérnöki és kertészmérnöki szak, tehát mezőgazdasági mérnök, kertészmérnöki szak. Most ezek a lehetőségek viszont annyiban újak az évtől kezdve, hogy már nem csak a pótfelvételi eljárás keretében és határon túli kárpátaljaiak számára hirdethetjük meg, hanem a magyarországi határmenti falvakból is jöhetnek hozzánk tanulni, ami azért fontos, mert hát ha összenő az, ami összetartozott, és így szeretettel várjuk először csak a kihelyezett szakot, tagozatra, mert az ukrán tagozaton még nem, az ukrán akkreditációs tagozaton nem sikerült elérnünk, de a többi kihelyezett
intézetre várjuk azokat, akik Csonka-Berekből, Szatmárból vagy akár Szabolcsból szeretnének tovább tanulni, hogy Beregszáz és a főiskola, ami korábban is egyfajta szellemi kulturális központja volt a vidéknek, visszakapja ezt a fényét, és nagyon örülnék neki, hogyha így a kapcsolati rendszer építésével is közelebb kerülnénk egymásról, amit ugye a szovjet határ elválasztott. Marketing stratégiát és kommunikációt is tanulnak a hallgatók a Nyíregyházi Egyetem kihelyezett tagozatán a gazdálkodás menedzsment szakon a Beregszászi Főiskolán. A tanítás együttműködési megállapodás alapján történik. Az együttműködési megállapodás nagyon széles területen határozza meg azokat a közös pontokat, ahol a két intézménynek lehetősége van a szinergikus közös munkára. A legfontosabb pont az a felsőoktatás. 16 éve vagyunk jelen a gazdálkodás menedzsment szakkal, mint magyar nyelvű képzéssel itt Kárpátalján. Mondhatom, hogy a 16 év alatt nem csak egy szakmai munka alakult ki, nem csak egy szakmai együttműködés alakult ki az itteni kollégákkal, hanem egy tartalmas emberi kapcsolat is. Mit tanítanak pontosan ezen a szakon, és hány fél éves ez a képzés? A gazdálkodási menedzsment szak alapvetően klasszikusan a közgazdász képzést jelenti. A képzés 6 fél év elméleti részből és egy 7. fél év gyakorlati részből áll, amit a hallgatók az általuk kiválasztott vállalkozásoknál töltik el. Tulajdonképpen a 6 fél év alatt megszerzett elméleti tudásnak a gyakorlati aspektusait ismerik meg, a gyakorlati kompetenciákat alakítják ki. Az oktatással kapcsolatos stratégián küldetésünk két fontos pillére nyugszik. Elsősorban szeretnénk megcélozni és az egyetem falai közé csábítani azokat a határon túli magyar fiatalokat, akik érdeklődést, affinitást mutatnak a gazdaságtudomány, üzlettudomány iránt, és szeretnénk őket minél mélyebb ismeretekkel felvértezni a sikeres munkaerőpiaci szerepléshez. A másik fontos pillér, hogy szeretnénk részt venni Kárpátalja vállalkozói kultúrájának fejlesztésében. Azt gondoljuk, úgy valljuk, hogy a kárpátaljai magyarság megmaradása, fejlődése szempontjából kiemelkedő jelentősége van a gazdasági potenciálnak, a gazdasági erőnek. Örömmel számolhatok be arról, hogy a nálunk végzett hallgatók közül a képzés befejezése után többen alapítanak vállalkozást, működtetnek vállalkozást, és így biztosítják saját, illetve szűkebb, tágabb környezetük egzisztenciális biztonságát. Van-e hasonló képzés itt Kárpátalján? Az ungvári, illetve a munkácsi állami egyetemeken zajlik közgazdász képzés ukrán nyelven. Itt Kárpátalján, itt mi képviseljük a magyar nyelvű közgazdász képzést. Mekkora az érdeklődés a szak iránt? Ahogy mondtam, 16 éve vagyunk jelen töretlenül itt Kárpátalján ezzel a képzéssel. Ezt azt jelenti, hogy a 16 év alatt több körülbelül ezer hallgatónak sikerült gazdálkodás-menedzsment szakos végzettséget adnunk. A hallgatók körében töretlenül népszerű a gazdálkodás-menedzsment szak, nagy lehetőséget jelent a tanulóknak, hogy ezen a főiskolán az anyanyelvükön tanulhatnak. 2014 óta járok a Beregszászi Főiskolára, és legfőbb okom, hogy ezt a szakot választottam, mert a testvérem is ezen a szakon tanult. És meg volt elégedve? Igen, és meg volt elégedve vele. Honnan érkezel ide a Beregszászi Főiskolára, és mennyi utazást jelent ez neked naponta? Mit jelent az, hogy itt a közeledben van egy ilyen főiskola? Gát községből utazom be Beregszászba egy ilyen 20 perc busszal, és nagyon jó, hogy így van hétvégén, mert így tudok mellette dolgozni is, mert még dolgozom is a főiskola mellett. És mit jelent az, hogy magyar nyelven tanulhatsz? Ugye itt van az Ungvári Egyetem is, de ott főként ukránul lehet tanulni. Mit jelent ez a ti életetekben? Igen, épp ezért is választottam ezt a főiskolát, mert magyar szakon lehet tanulni, mert itt Ukrajnában hát nem nagyon olyan az oktatási menet, folyamat, ezért választottam magyart. A Debreceni Egyetem egészségügyi kara hamarosan ápolóképzést indít a Beregszászi Főiskolán, erre a szakra is várják a felvételizőket már ezen a nyáron. Ez tulajdonképpen egy kormányzati program részeként szeretnénk elindítani, amelynek az a célja, hogy a környező országokban, ahol magyarok laknak, ott kihelyezett képzések induljanak magyar nyelven, ezzel erősítve a szülőföldön való megmaradást. Hány főt tudnak majd fölvenni erre a képzésre, és hány fél éves lesz a képzés? A képzés tulajdonképpen a magyar képzésnek megfelelő, amit a karon folyik, tehát 8 fél éves, 4 éves képzésről van szó, és 15 nappal, illetve 15 levelezős hallgatóval számolunk. Mikortól lehet jelentkezni erre a képzésre? A nyár folyamán tudnak jelentkezni a
hallgatók erre a képzésre. Miért pont ezt a képzést indítják? Történt egy előzetes igényfelmérés ott Kárpátalján, és tulajdonképpen ennek alapján kerültek kiválasztásra képzések, így a Debreceni Egyetem 3 kara, műszaki kar, a gyermeknevelés és felnőtt képzési kar, illetve az egészségügyi kar indíthat képzéseket. Hogyan történik majd az oktatás? Az oktatás az úgy történik, hogy a mi oktatóink fognak alapvetően kijárni, oktatni Beregszászra, de úgy tervezzük, hogy ottani oktatókat is bevonunk a képzésbe. A főiskolán időszakonként változik, hogy mely szakok iránt érdeklődnek leginkább a hallgatók. Vannak ugye kurens szakok, ami mindenütt így van, és ez mindig attól függ, hogyan lehet elhelyezkedni, és mire van szükség. Néhány évvel ezelőtt alig volt, aki óvodapedagógiát akart volna tanulni, miután most ennek van húzó ereje határon minden és túl, ezért arra sokan jelentkeznek, de azért a legtöbben továbbra is a turizmus szak, ami érdekli, az idegen nyelv, az angol szak, és most újonnan indult a kémia szak, ezért annak is van húzás, és nagyon remélem, hogy szeptembertől az informatikus és a gazdasági informatikusra is sokan jelentkeznek, és tudjuk, hogy Európa szerte és Magyarországon is ebből van a legnagyobb hiány. Napjainkban a különböző képzési formákon több mint 1000 diák tanul a főiskolán. Több mint 50 ezer aláírást gyűjtött össze két kárpátaljai magyar szervezet az oktatási és nyelvi jogok megvédéséért. Egy ukrán törvénytervezet ugyanis súlyosan korlátozná a magyarok nyelvhasználati jogait. A KMKS elnöke kérdésünkre elmondta, az aláírásokat hamarosan átadják az ukrán államképviselőinek. Nemrégiben került a rendkívül szigorú nyelvtörvénytervezet az ukrán parlament elé, amely korlátozná a magyarok anyanyelv használati jogait. A jogszabály a Kárpátalján élő magyarok mindennapjaira és az oktatásra is negatív hatással lenne. Jó lehet, a magyar-ukrán kapcsolatokban vannak pozitív fejlemények, van min dolgoznunk, vannak az oktatás és a nyelvkérdés területén megoldandó problémáink. Én, mint kijevi nagykövet, Kijevben elsősorban azért dolgozom, hogy javítsam a magyar-ukrán kapcsolatokat, illetve védjem, segítsem a kárpátaljai magyarság jogainak kiteljesedését. Hogyan látja a kárpátaljai magyarok helyzetét ma Ukrajnában, és milyen segítséget kaphatnak ők? A legnagyobb problémánk az említett nyelvkérdés, amely jelenleg az Alkotmánybíróság előtt van, és több képviselő kezdeményezésére az Alkotmánybíróság, igaz, nem politikai okokból, de eljárásjogra hivatkozva elkívánja törölni. Jelenleg azért küzdünk, hogy ez ne történjen meg, mert számunkra ez a nyelvtörvény elfogadható. Az összes benyújtott tervezet ennél csak rosszabb lesz a kárpátaljai magyarság számára, tehát ez kifejezetten komoly problémát jelent számukra, és mi ebben próbálunk nekik segíteni. Ez ugyanúgy kihatna, ez a kérdés, az oktatási területre. Mi ragaszkodunk ahhoz, ami egyébként az összes kétoldalú szerződésben rögzítve van, de az ukrán belső jogszabályokban is rögzítve van, sőt az alkotmányban is rögzítve van, hogy a nemzeti kisebbségeknek joguk legyen minden szinten az anyanyelven való oktatásához. Ebből nem kívánunk engedni, ragaszkodunk a 48-hoz. Az ukrajnai kisebbségek oktatási és nyelvi jogainak tervezett szűkítése ellen február elején aláírásgyűjtésbe kezdett a Kárpátaljai Magyar Kulturális Szövetség és az Ukrajnai Demokratikus Szövetség. Ezzel az a céljuk, hogy erőteljesebben adjanak hangot véleményüknek. A céljuk, hogy felhívjuk a figyelmet azokra a tervekre, amelyek az ukrán parlamentben megjelentek, amely nyelvtörvénytervezetek, oktatási törvénytervezetek jelentős mértékben szűkítenék a ukrajnai nemzeti kisebbség, így a kárpátaljai magyarság nyelvi és oktatási jogait. Hol tart most az aláírásgyűjtés? Befejeztük, több mint 50 ezer aláírás gyűlt össze, jelenleg folyik ezeknek a listáknak a pontosítása. Mi történik ezután? Át fogjuk adni az ukrán állam képviselőinek ezt az aláírásgyűjtést, és szeretnék felhívni a figyelmet arra, hogy a kárpátaljai magyarság döntő többsége, a felnőtt lakosságnak több mint a fele ellenzi azt, hogy szerzett jogai szűküljenek. Ez ugye nagyon nagy hatással lenne az oktatásra is. Természetesen ebben az esetben, hogy azok a jogok, amelyekkel rendelkezünk, vagy végül is lehetővé teszik az oktatást az óvodától az egyetemig,
ezek lehetőségek szűkültek, mi korábban az állam garantálta ezeket a jogokat, addig most csak lehetőséget adna rá az ukrán nyelv mellett, és csak azokon a területeken, ahol a nemzeti kisebbség tömbben él. Ön szerint milyen most a kárpátaljai magyarság helyzete Ukrajnában? Tekintve mondjuk a belpolitikai helyzetet ebben az országban. Rendkívül nehéz, mint egész Ukrajnának a helyzete, hiszen a háború kérdések, a rendkívül súlyos gazdasági válság, a politikai bizonytalanságok rányomják a bélyegét a mindennapjainkra. De ami a legnehezebb szerintem, az a ingatag remények, hiszen mindenki azt gondolta, hogy ebben az évben talán elindul egy olyan folyamat, aminek a végén már látnánk azt, hogy megteremtődik a béke és a stabilitás Ukrajnában, azonban a legújabb hónapok, hetek eseményei egy újabb politikai válságot láttatnak velünk, mi pedig azt szeretnék, hogy ebben az országban béke és stabilitás lenne, és egy olyan rendszer, ahol továbbra is tiszteletben tartják a nemzeti kisebbségeknek a jogai. A vízummentesség felé viszont már tettek egy lépést. Tettünk egy lépést, ugye lassan vízummentesség olyan lesz, mint amikor a kommunizmus volt, hogy mindig ott van már a horizonton, de nem érjük el. Szerintem ez Európának a szűkebbőségét mutatja, hiszen már régen meg kellett volna adni, de hát reméljük továbbra is, hogy júniusban ez megtörténik. A kijevi nagykövet szerint a nehézségek ellenére Kárpátalja fejlődik, ami az anyaország támogatása nélkül sokkal nehezebb lenne. Talán nem volt a rendszerváltoztatás óta olyan magyar kormány, amely ilyen nagy mértékben segítette a határon túl élő elszakított nemzetészeket, benne a kárpátaljai magyarságot. Ezért van különböző program, óvodaprogram, intézményfejlesztések, beregszászi főiskolának az épülő-szépülő javuló állapota, és ezért van EGÁN-EDE program, amelyben a kis- és középvállalkozásokat kívánjuk támogatni. Ebben van önrész, van visszanemtérítendő támogatás, és van nagyon kedvezményes kamatú hitel is. Én úgy gondolom, hogy a vállalkozóknak ez egy hatalmas segítség vállalkozásaik fejlesztéséhez, és összességében a megmaradás, a szülőföldön való megmaradás segíti. Bemutatták Bereg vármegye 1836-os kiváltságleveléről készített kiadványt a Szabolcs-Szatmár Bereg megyei levéltárban. A külgazdasági és külügyminisztérium támogatásával megjelentetett, a tervek szerint kereskedelmi forgalomban is elérhető kötetben a privilégium levél mellett eredeti vármegyei pecsétekről és pecsétnyomókról is olvashatnak az érdeklődők. Ez Bereg vármegye 1836-ból származó köriratos megyei címerét adományozó privilégium levele. Az eredeti példányt a beregszászi kárpátaljai állami levéltárban őrzik, az irathoz az egyszerű érdeklődő és tudományos kutatásokat végző szakemberek egyaránt nehezen juthatnak hozzá, ezért volt fontos, hogy a megyei pecsétet is bemutató forrás közkincsé váljon. A kézirat és a kiadvány elkészítésében a Magyarországi Levéltár mellett a beregszászi levéltár is partner volt, így készülhetett el a pecsét használatot és a pecséteket bemutató bevezető tanulmány. A munka illusztrációs anyagát a Magyar Nemzeti Levéltár országos levéltárában és a Magyar Nemzeti Múzeumban található oklevelek és pecsétek adták. Maga a Bereg megyei kiváltságlevél, az Beregszászban, a levéltárban van őrizve, és hát Beregszász pillanatnyilag a határainkon kívül van, és vélhetően ez a helyzet sokáig így marad, és a legfontosabb az az, hogy az elmúlt két évben gyakorlatilag sikerült azt elérni a diplomáciának, az ukrán-magyar kapcsolatoknak, hogy ezt a kiadványt közös projekt keretében kiadjuk. Ez gyakorlatilag egy európai színvonalú kiadvány, aminek az az érték, hogy magyar, ukrán és angol nyelven jelenik meg. A kutatók ehhez hozzáférnek. Gyakorlatilag ezzel a kiadványjal Szabolcs-Szatmár Bereg megye hasonló kiadványai teljes körűvé válnak. A helyettes államtitkár elmondta, a Magyar Külügyminisztérium anyagi támogatásával létrehozott kiadvány a külhoni magyarság számára is fontos dokumentum. Több mint 800 évnek a levéltári anyagát őrzi a beregszászi levéltár. Ez egyedülálló történeti emlék, ez közös kincse Magyarországnak és Ukrajnának, és ahhoz, hogy a kutatók hozzáférjenek, fontos, hogy az államközi kapcsolatok kiválóak legyenek. Hál' Istennek ezek a mai napon ilyenek.
Bereg vármegye közigazgatási egység volt a Magyar Királyság kárpátaljai részén, a vármegye területének nagy része a mai Ukrajna, a kisebb része pedig Magyarország területén fekszik. Az 1836-os kiváltságlevél nagy jelentőséggel bírt a vármegye számára, hiszen ettől kezdve különböző jogokat is gyakorolhatott. A kiváltságlevelekről általában ugye ez minden település vagy önkormányzat életében egy kiemelt jelentőséggel bír, hiszen ezek a kiváltságlevelek, illetve a pecsétadományozások, ezek jelentik a hatalmat tulajdonképpen ezeknek az önkormányzatoknak, és ez a Bereg vármegye kiváltságlevelének a megerősítése, ez azért kiemelt jelentőségű, hiszen ez adja az adott önkormányzatnak a jogait. A levéltárak egyik alapfeladata, hogy az ilyen típusú kordokumentumokat, okleveleket méltó módon tudományos magyarázatokkal kiadja, és így elérhetővé tegye bárki számára. A mai Szabolcs-Szatmár Bereg megye múltjához szorosan hozzákapcsolódik az egykori Bereg vármegyének a kultúrhistóriája, múltja, és ennek egy jelentős momentum ez a bizonyos oklevél, amelynek most a reprint kiadásának örvendhetünk. Régóta terv volt a megyei önkormányzatnak is egy ilyen kiadvány megjelentetése. Sajnos abban az időben ukrán partnereink nehézségei miatt ezt nem sikerült megvalósítani. Most örülök, hogy a Magyar Nemzeti Levéltár Külügyminisztérium támogatásával ezt a neves kultúrkincset, közkincsét tudja tenni. A magyar, ukrán és angol nyelvű összegzést tartalmazó kötet kereskedelmi forgalomban is kapható lesz. A szakemberek azt remélik, hogy a téma iránt érdeklődők, valamint a múltjukat felkutatni vagy gondozni szándékozó önkormányzatok is megvásárolják majd ezt a dokumentumot. Önök a Határmenti magazinunkat látták, én köszönöm szépen a figyelmüket, viszontlátásra!